nézni, mennyivel megyünk, de pont el van állítva. Rajta lesz a felvételen úgyis. Jaj, de jó. De szépen megindul. Ez max volt, ez jó volt. Lecsúsztunk. Később váltott le. Bátrabban mentem már. Nagyon szépen volt az, hogy éppen a csúszás határon volt az autó. Tehát ezzel a gumival ezeket a kanyarokat már nem lehetett volna jobban. Nem. Most végig a sárkát kell engednie, mert igen, ott az autó. Az kemény Hú, kis de jó edzés. Ez jó volt. Ez szép volt. Ezeket a kanyarokat nem lehet vele gyorsan megcsinálni, mert sok a súly. Igen. Az az érdekes, hogy néztem, hogy ott a leggyorsabb kanyarban, amit most nem tudunk bevenni leggyorsabban, ugye, mert itt a Porsche, ez a jobbos. Ezt mennyivel vetted most? És ilyen 130 valamennyi, ezt én motorra 140-nel veszem, és full más érzés, ebbe sokkal durvább. Igen. Ebbe sokkal durvább. És kicsit jobban tapostam a féket. Meg ezt a kanyart kell jól, mert az baj, ha meg nem húzom, akkor nem tudok olyan jól kigyorsítani. Igen, el kell rontani. Tehát ha meg elrontom, kicsit túl csúszok be. Ezt nagyon szeretem, itt is nagyon jó ki lehet engedni. Csak ezt nem tudom néha, hogy 3-ba csináljam végig, vagy 4-ben, inkább 4-ben. Ezt régen még 2-be vettem itt, meg simán 3-ba át lehet tudni. Szóval be tudtam, olyan sanyi utát elégítem a túlba.
lehetetlen lekövetni különben? Egyenesben jó, a kanyarokba elmegy. Mhm.